Franyes és Pablo Pérez vele szemben. Neymar ügyesen forgolódik, jól tartja meg a labdát. Iniesta, Peudo Suárez felé, jön Cuéllar, ott az üres kapu, Messi fejjel és beakad a labda. A 12. percben Messi góljával megszerzi a vezetést a Barcelona. Idénybeli 25. gólját jegyzi Lionel Messi. Letámadják a játékvezetőt a hioniak. A bíró nem foglalkozik velük. Érdekes kifutás volt ez, nézzük. Ott van Iniesta mellette. Jól kapja Iniesta, maga elé húzza, át a túloldalra. Jön Suárez és berúgja. 2-0. Nek ajánlja ezt a gólt Suárez, ahogy megígérte. Egy ilyen betegségben szenvedő kislánnyal találkozott néhány nappal ezelőtt. Candelának hívják a kis hölgyet, és Suárez elsírta magát, amikor megtudta, hogy ezek a gyerekek milyen szenvedéseken mennek keresztül, és megígérte, a gólt szerez. A spanyol góllövőlistán Cristiano Ronaldótól, aki ma nem játszott a Rayo ellen, 31 gólos. És Suárez 32. 3-0-ra vezet a Barcelona. Ő szerezte a másodikat is, és mondom, azon is fognak vitatkozni. Az első kettőt szóvá fogják tenni az asztúriaiak, de itt a harmadikán nem lehet vitatkozni, nem érdemes. Ami kezezés, az kezezés. Oda be, varázsolja a léc mellé. 3-mal megy a Barcelona. Vagy sem. Suárez rúghat még egyet büntetőből. Suárez berúgja ezt is. Cristiano Ronaldót. Megy a harc az aranycipőért. Is. Cuéllar most elment a másik irányba. Meg volt róla győződve, hogy Suárez ugyanoda fogja rúgni. Biztos, hogy ez is megfordul most a fejében. Neymar fut neki, megáll, Neymar! Szerencséje volt. Itt az 5. Összejön neki a gól, megdolgozott érte, azt kell mondanom. 5-0. Jól döntöttek. A kollégák, Messi és meccset játszott. Messi, Suárez, és a kapufa bejebb segíti a labdát. Itt a 6. Nagyon megszórja a Barcelona Sportingot. Suárez kéri a labdát, nem igazítja, hanem küldi oda a rövid sarok felé, és a kapufa a labdát bejebb segíti. Még egy gólpassz Messi neve mellett.